Gyerekekkel telt meg a Szekszárdi Sportközpont a szeptember 23-án megrendezett sportág választon. A rendezvény célja, hogy a helyi sportegyesületek részvételével a diákoknak egy széles palettát mutassanak be a választható sportágak közül. Az eseményre 9 iskolából jöttek el a diákok, a szervezők a 14 óráig tartó programra közel 300 gyereket vártak. A Tolnai megyeszékhelyen lévő klubok közül 18 szervezet fogadta el a meghívást, így az érdeklődő gyerekek bármit kipróbálhattak, amihez csak kedvük volt. Nagyon jó. Eddig voltunk már boxolni, táncolni, pingpongozni, és most jöttünk ide kosarazni. Még kíváncsi vagyok majd erre a vívásra, meg hát nem tudom. A szekszárdi vívó szakosztály is képviseltette magát a rendezvényen, sok diák megfordult a standjuknál és próbálta ki a sportot. Kaptuk ezt a felkérést a sportág választóra, hogy mutassuk be, hogy mi ez is, így közel a gyerekeknek meg lehet mutatni ezeket a felszereléseket, megnézik az eszközöket, megnézik a fegyvereket, illetve kiosztuk a gyerekekkel az összes vívó felszerelést, amit egyrészt tudnak használni is, másrészt meg hát itt a villannyal tudnak a vívóink vívni, azt is meg tudják nézni a gyerekek. Ha valakinek megtetszik, akkor még most talán tudunk fogadni néhány gyereket, mert a kezdőcsoportunk már lassan tele lesz, így már csak néhány fő tudunk ebbe a csoportba fogadni. Hála Istennek az egyenesetünk jól áll a létszám tekintetében, mert elég nagy létszámmal tudunk most már dolgozni. Vannak tőrözőink, vannak párbaj tőrözőink, úgyhogy gyakorlatilag most hála Istennek a létszámilag meg vagyunk. A küzdősportosoknál is állandó volt az érdeklődés. Balassa Nikolett már 2 éve űzi a thaiboxot, ő szívesen ajánlotta ezt a sportot a kortársainak. Nagyon sok embernek ajánlanám, főleg ilyen 10 éves gyerekeknek, meg igazából a következő korcsoportnak is. Nagyon elfoglaló sport, és hogyha esetleg valaki versenyre akar készülni, akkor igazából lefoglalja teljesen. Szóval, hogyha nincs mit csinálni, akkor igazából ez egy hobbi neki. Rácz Petra, az Ariska Taekwondo Klub elnöke elmondta, hogy örülnek, hogy 2 év kihagyás után ismét megrendezték a sportág választót a Tolnai megyeszékhelyen. Nagyon sokan jöttek, nagyon érdeklődőek voltak a gyerekek, és nagyon aktívak. Most egyelőre még csak pár osztály volt itt nálunk, és ugyanezt látom, nagyon tetszett nekik az, hogy ki lehet próbálni, tehát nem csak nézni lehet egy adott sportágat, hanem ki is lehet próbálni, és szinte úgy kellett őket elzavarni. A mi sportágunk az elég komplex, tehát én általában ezért ajánlom, sok szülő ilyen különböző lábdeformitások és ilyen tartás problémák miatt hozza mezítláb a sportágra a gyerekét, de ezen túl azért azt gondolom, hogy a komplexitása az, ami megnyerő lehet, tehát nem csak egyféle képességet fejleszt, hanem mondjuk talán a labdaérzéken kívül minden egyéb képességet fejleszt a taekwondo. A programot a Szekszárdi Sportközpont, a Polip Ifjúsági Iroda és a Szekszárdi Ifjúsági Diák Önkormányzat közösen szervezte meg. A mai rendezvényen a diákoknak egy különleges lehetőséget próbáltunk teremteni, hogy megismerhessék a különböző sportágokat, amit Szekszárdon űzhetnek. Különböző küzdősportokon, labdajátékokon, asztali teniszen, dárcon vehetnek részt. Mi vagyunk ennek a rendezvénynek az egyik főszervező. A sportközpont szinte egész területén felsorakoztak az egyesületek, beltéren és kültéren is kipróbálhatták a diákok a számukra érdekes sportokat.